A gyanúsítást megértettem. Abban bűnösnek érzem magam. Mert 1919-ben én is tagja voltam Oszkó községben megalakult, valamint Orbán István parancsnoksága alatt működő fehérgördista fegyveres alakulatnak. 1919. augusztus. Józsa Jánost agyonlőtték. Gerencsér. Német. Ahol az odaérkezésünket követően Gerencsér előállt és felszólít Józsa Jánost, valamint Öccség Györgyöt, hogy adják át nekik a történtek alkalmával Józsa János épp akkor evett valamit, ki mellett közvetlen ott állt Öccse Józsa György is. Józsa János Gerencsér felszólítására azt mondotta, hogy nekik nincs fegyverük. Majd Gerencsér Józsa ezen válaszába a nála lévő fegyverét Józsára fogva, kezét keresztül lőtte. Öccse György elszaladt. Az első lövés leadása után ismételten ugyancsak Gerencsér lőtt, de ez a lövés már Józsát szíve találta. Szíve találta. Gerencsér által leadott második lövés elhangzása után Józsa pár lépést tett a mellette 2 méterre lévő szoba felé, ahol az ajtónak nekiesve az ajtó kinyílt és ő beesett a szobába. A csoport élére került és elindult a szoba ajtaján keresztül meglátta, hogy Józsa György a szobában. Ekkor azzal a felkiáltással, hogy ott is egy kommunita, a parancsnokunk Orbán István utasítására elhagytuk Józsa lakását. A történtek színhelyét elhagyva egyenesen a község háza elé mentünk, ahol már az általunk összegyűjtött, valamint őrizet alatt álló szombathestákat és katona kötelességeket kaptuk és elindultunk velük. A kocsit megállítottuk. A kocsiról Gerencsér Jánossal, valamint Konyha Német Jánossal egyetemben, Német Józsefet, Józsa Györgyöt, Vince Jánost és Sági Jánost a kocsiról leszállítottuk. Abból a célból, hogy őket az erdőbe bekísérve, mint volt direktóriumi tagokat hagyom. De ezt a tervet végrehajtani nem állt. Mert éppen akkor érkezett oda körülbelül 10 főből álló székely katonás csoport egy tört sörmester vezetésével, kiket én még sosem láttam, és készülődéseink szerint nem engedték, hogy tervünket végrehajtsuk. Azt mondták, hogy ők felettük majd a törvény ítélkezik. A törvény ítélkezik. Mi ezek után a kérdéses személyeket kocsira ültettük és tovább folytattuk utunkat Szombathely felé. Vasvárnál érve Józsát letettük, majd utána Szombathelyen a többieket is levet az ügyben előadni nem a 11. huszár laktanyába vallomásom az igazságnak megfelelően tettem meg, minden kényszerítő eszköz alkalmazása nélkül. A jegyzőkönyvet felolvasás után hitelesítve a KMFT Pakti Vadar.